Üdv emberek, meg nézők, meg a többi. Kb. Ennyi. Na, újdonság a telken, ami majd egyébként használva lesz. Íme egy Parkside termék ismételten. Na, gondolom ezt azért csomóan ismerik, tudják, hogy mégis mi a frászkarika ez. De azért elmesélem. Hát tulajdonképpen ez egy eléggé olcsó motyó különben. Úgyhogy hát nem, 1600 forint volt, hogy ilyesmi. Szépen le van csomizva. Hát ezt ilyen asztalos résznél lehet egyébként, tehát asztalos munkáknál lehet remekül használni különben. Éppen egy unboxingnak lehettek szemtanúi. Ez most ilyen előkészítetlen unboxing. Oké. Nagyszerű. Kiboxoljuk. Ez az. Na. Egyébként ez egy luk fúró, ugye? Tehát nagyjából ennyi. Hát a luk fúrónak a főbb tulajdonságai, ugye, hogy 5-en vannak egyrészt. Másrészt, hogy benne is van. Na, hát akkor tök jó. Nagyon szép dizájnos kis dobozban van. Ez például remekül jó, ez a méret egy csapágyhoz, mondjuk. Vagy ez is. Egy csapágyhoz, kb. Tehát, hogyha valami, de persze fába, nyilvánvaló. És innentől kezdve, lehullott a csomagolás, innentől kezdve viszont itt az ajtó félfához remekül lehet használni. Ugye ennek a párját vettem meg egyébként a bolhapiacon, és ugye az egyikkel lukat fúrunk, a másikkal meg hát egyfajta ilyen tipliszerű történetet. Na, hát a minőségről pár szót. Mondjuk, hogy minősíthetetlen a kivitelezés. Hát ez egy ultrafos, komolyan. Tehát ennek a élkidolgozása, a pengéje, az hát nem valami jó. Cicás videó. Oké. Hát kíváncsi leszek, hogy ez hogyan fog majd lukat fúrni. Hát valamit nyilván berhel, csak hogy kérdés az, hogy mennyit. Fókusz, gyere vissza, kösz. De jó. Hát gyenge egy mutatvány. Őszintén szólva. Nem jó, mert nincs elég fény rajta. Hát nem valami szép a kidolgozása. Na jó, de hát mindegy. Na, 1600 forintért mit vár az ember? Hát, ja, jó, mindegy, láttam már szebb kidolgozást is. Tehát, aki valami barkács műveletre szeretne lukfúrást végezni, ahhoz ez jó. De hogyha valaki profi szinten szeretné művelni a lukfúrást, annak, hát ez lehet, hogy ez pont nem lesz annyira jó. Nagyjából. De jó, de látjátok, félkézzel is be lehet csomagolni, úgyhogy tök király. Előre toljuk azt, akkor nem esik le a élvédő, mindegy, tehát ez az izé, ami az éle lenne. Oké. Na, ennyit az unboxingról. Egy ilyen Parkside lukfúróról beszéltünk. Itt igazság szerint
Hát mondom, olcsónak olcsó, 1600-1700 forintért vettük, úgyhogy kb. Ennyi. Na. Oké, ennyit az unboxingról.